Szia! Nagyon sok szeretettel köszöntelek. Ez a Mindennapi Természet, az Aroma Dragon 30 részes podcast sorozata, ahol tippek és trükkök várnak a természetes jólétért minden napra. A mai téma az immunerősítés, de nem a megszokott gyors megoldások oldaláról megközelítve. Arról szeretnék ma beszélni, hogy miképpen tudjuk természetes módon támogatni az immunrendszerünket, és hogyan óvhatjuk meg a családunkat egész évben, és nem csak akkor, amikor már baj van. Mielőtt belekezdünk, nagyon fontosnak tartom az elején tisztázni azt, hogy én nem vagyok orvos, nem vagyok természetgyógyász, és nem vagyok aromaterapeuta sem. Amit itt hallasz, az a saját tapasztalatokon, tanuláson, megfigyelésen, valamint más felhasználók visszajelzésein alapul. Ez a sorozat teljes mértékben edukációs célt szolgál, nem diagnózist ad, nem kezelést ír elő, hanem tudást, szemléletet és bátorságot szeretne adni ahhoz, hogy felelősen, tudatosan tudj dönteni. Nézzük, mit is jelent valójában az immunerősítés. Sokan gondolnak úgy az immunerősítésre, mint valami kampányszerű dologra, amit ősszel aktuálisan előveszünk, tavasszal pedig eltesszük, amikor jön a jó idő. Pedig az immunrendszerünk nem egy kapcsoló, amit be vagy ki tudunk kapcsolni, ha a szezon úgy kívánja. Sokkal inkább egy olyan komplex rendszer, ami folyamatos figyelmet, támogatást és egyensúlyt igényel. Az immunrendszerünk ugyanis nem akkor gyengül le, amikor megfáztunk, mert akkor már pontosan azt jelzi, hogy valami hosszabb ideje nincsen rendben. A természetes immunerősítés ezért nem arról szól, hogy legyőzzük a betegséget, ha felüti a fejét, hanem arról, hogy olyan környezetet teremtünk a testünkben, ahol a szervezetünk képes jól működni. Mindettől függetlenül nagyon sokat segíthetnek az eszenciák akkor is, amikor helyzet van. Ilyen lehet például az ongárd keverék, ami a patogének egyik legjobb ellenszere, és képes úgy támogatni az immunrendszerünk munkáját, hogy sokkal gyorsabb lefolyással lehetünk túl ezeken a szezonális megbetegedéseken. De itt megemlíthetem a teafát, az oregánót, az erkeveréket, a majorannát, a fenyőféléket és számos olyan illóolajat, amit elő lehet venni ilyenkor bátran. A gyermekek számára kifejlesztett keverékekről nem is beszélve, amik a kicsiknek is biztonságos, alkalmazható alternatívát jelentenek. Ha már szóba kerültek a gyerekek, akkor szülőként nézve vagy hallgatva ezt az előadást pontosan tudod, hogy mennyire nagy kihívás ez a téma, hiszen közösségbe járnak, és időnként haza is hoznak ezt-azt. Beteg az egyik, aztán a másik, és jön anya és apa. Ilyenkor sokan érzik azt, hogy nincs más választás, mint az azonnali gyógyszeres megoldások. Én nem azt mondom, hogy ezeknek nincs helye, hiszen természetesen van, de azt igen, hogy nem kell, hogy csak és kizárólag ezenek legyenek az első és egyetlen eszközeink. A természetes megoldások pont abban segítenek, hogy támogassuk a szervezetünk öngyógyító folyamatait, csökkentsük a szervezetet ért terhelést testi, fizikai és lelki síkon is, elkerüljük a felesleges mellékhatásokat, és kevesebb mérgező anyagot juttassunk be a szervezetünkbe. Na de mit is jelent a természetes ebben a kontextusban? Sokan félreértik ezt a szót. A természetes nem azt jelenti, hogy gyengébb, és nem azt jelenti, hogy lassabb. A természetes hatóanyagok összetetten hatnak, és a testünkkel együtt dolgoznak, nem pedig ellene. Ide tartozik például az is, hogy megfelelő minőségű az alvásunk. A stresszfaktorokat tudjuk csökkenteni, tiszta levegőt lélegzünk be minden nap, tudatosan táplálkozunk, és igen, ide tartozhatnak még a növényi kivonatok és az illóolajok is, hogyha azokat felelősen és kellő információ birtokában használunk. És itt van óriási szerepe az edukációnak. A sorozat egyik legfontosabb célja éppen ezért a tanítás. Nem azt szeretném, hogy bárki vakon kövessen bármit, hanem pont ellenkezőleg. Azt szeretném, hogy kérdezz, hogy nézz utána, hogy megértsd, hogy mit miért használsz, és saját tapasztalatokat gyűjts. A félelem ugyanis gyakran pont az információ hiányból fakad. A tudás viszont magabiztosságot ad, ami elengedhetetlen ahhoz, hogy legyen elég bátorságod ahhoz, hogy kibontsd otthon azt a doterrás üveget.
Nagyon sokan elkövetik azt a hibát, hogy hagyják a szekrényben porosodni az illóolajokat. Abszolút megértem abban az esetben, hogyha ez a bátorság hiányzik, mert nem tudsz róla eleget. Viszont ha megfelelő információ a birtokodban van, akkor egészen biztos, hogy használni mered majd őket. Mert igenis lehet természetes hatóanyagokkal is hatékony támogatást nyújtani, hogyha tudjuk, hogy hogyan, mikor és milyen formában lehet alkalmazni. Azt szoktam mondani, hogy a biztonságérzet a legfontosabb. Nagyon-nagyon fontos erről beszélni. A természetes megoldások ugyanis a gyógyszerekhez hasonlóan nem játékszerek. Nem attól lesznek biztonságosak, hogy természetesnek hívjuk őket, hanem attól, hogy helyesen használjuk őket. Ezért mindig az információ az első, ahogy a fokozatosság is nagyon sokat számít, és minden esetben figyelni kell az egyéni reakciókat, hiszen ahogy egy fejfájásra sem mindenkinek ugyanaz a gyógyszer lesz jó, így az illóolajok hatóanyagaival pont ugyanez a helyzet. Azt viszont szerintem mondanom sem kell, hogy a mai gyógyszeripar ősi alapjait a természetben is megtalálható növények fektették le. Ezért is hangsúlyozom újra, hogy amit hallasz, az nem orvosi tanács, hanem tapasztalati tudás megosztása. Na de mit is vihetsz magaddal haza ebből az epizódból? Talán azt, hogy nem vagy kiszolgáltatva. Igenis van választásod, és van lehetőséged arra, hogy másképp közelíts az egészségedhez. Nem kell, hogy a méreganyagok és a kemikáliák rabja légy. Azt viszont tudnod kell, hogy a természetes immunerősítés nem tökéletességet és minden tudást kér, hanem egy csepp tudatosságot, egy csepp figyelmet, egy csepp nyitottságot, és egy csepp természetet, amit a doTERRA eszenciák megadhatnak. A következő epizódban a gyerekek kapják a fő fókuszt, így a téma a kisebbek egészségének támogatása lesz. De addig is figyeld a testedet, figyeld a családodat, és tudd, hogy minden apró lépés számít. Én köszönöm, hogy itt voltál velem, és ha még nem tetted, akkor iratkozz fel a csatornára, mert így az elsők között értesülhetsz, hogyha felkerül a következő rész. A barátaiddal oszd meg mindenképpen a videót, mert nem tudhatod, hogy kinek mikor jöhet jól egy másik megoldás, vagy egy másfajta nézőpont. Ha pedig tetszett a videó, akkor gyorsan nyomj egy lájkot, hogy tudjam, hogy hasznos volt. Találkozzunk a következő részben.